Szép nap virradt Naposföld városára. Az emberek vidáman sürögtek, forogtak, mindenki tette a dolgát. Tom a rendőr szorgosan mosta autóját. Szia, Penny! Szia, Tom! Penny, a rendőrnő, a szomszédos kisboltba ment teáért. A szomszédnéni virágokat öntözött fekete macskájával. Pizzás Peti vendégeit fogadta Naposföld pizzázójában. A gyerekek vidáman játszottak a játszótéren, csúszdáztak, mintalovaztak, szaladgáltak, labdáztak. A játszótéren azonban volt még valaki, akit a gyerekek nem szerettek. Ő volt a hírhedt Rabló Robi, Naposföld közismert gazfickója. Rabló Robi nagyon szeretett hintázni, és a világ minden kincséért sem adta volna át a gyerekeknek a hintát. Mondd, Rabló Robi, nincs jobb dolgod, mint itt hintázgatni? Nem, nincs más dolgom ezen a szép napon, mint itt hintázni. Akkor is hintázok? A városlakók egyszer csak különös hangra lettek figyelmesek. Mi volt ez? Nem tudom, mi lehetett ez, de olyan volt, mint egy farkasvonyítás. Segítség, jaj! Jaj, egy farkas! Penny! Jöttek ezzel! Segítség, jaj! Jön a farkas! Jaj! Farkas! Segítség, farkas! Juhú, jaj, de jó! Segítség, jaj! Jön a farkas! Jaj! Farkas! Segítség, farkas! Jaj! Jaj! Farkas! Farkas! Segítség, jaj! Farkas! Segítség, farkas! Azt hiszem, bajban vagyok. Jaj! Ó, ez egy farkas, jaj! Valaki mentsen meg! Au! Rajdőr, itt Pizzás Peti beszél. Te és a kutyuk gyertek gyorsan Naposvöld városába. Egy hatalmas farkas szabadult el és itt rohangál a városban. Jaj, mindannyiunkat meg fog enni. Pizzás Peti, szóltál már a rendőröknek, Pennynek és Tomnak? Igen, szóltam, de elő sem mernek jönni. Kérlek, segíts, ez a farkas nagyon éhes. Azonnal megyünk! Kutyuk, az őrtoronyba! Nagy a baj, kutyuk. A városban elszabadult egy éhes farkas. Meg kell mentenünk a városlakókat. Nézzétek! Jól elszaladnak. Mi ez önfutó verseny? Na hát, Segítség, jaj! Ezt a mekkora? Hát ez nem farkas babér jött. Milyen szürke. Marshall bekeríti a városban garázdálkodó farkast. Igenis, uram. Chase pedig a hálójával elkapja a bestiát. Bevetésre készen állok, uram. Rocky a járgányában rengeteg kutyakajával feltankolva kíséri a csapatot. Zöld utat a mentésnek.
Ügyes kutyuk vagytok. Most pedig vigyük vissza a bestiát a sötét erdőbe. Igen, ki az? A gonosz farkas? Ugyan dehogy. Ryder vagyok. A farkast már elkaptuk. Szükségünk lenne némi rendőri erősítésre és egy teherautóra, hogy azon vigyük vissza a farkast a sötét erdőbe, honnan jött. Jó, már jövünk is. Marshall, te maradj itt a városban és nézd körül, nem bántott-e valakit a farkaskoma, és segíts, ha baj van. Mi pedig elindulunk a sötét erdőbe. Úgy lesz, Ryder! Vak, vak! Itt álljunk meg, itt fogjuk elengedni a farkast. Rocky, a járgányonddal menj befelé az erdőbe, és közben szórd magad után a kutyakaját, hogy a farkas kövesse a nyomát. Csak így csalhatjuk vissza az erdőbe, és tarthatjuk távol a várostól. Menj és ne gyere vissza! Minden rendben van, Ryder. A farkas visszatért az erdőbe. Jól van, Rocky, ügyes vagy. Most induljunk haza. Ryder! Jelentem, majdnem mindenki megmenekült a városban. Egy valakinek esett csak baj, a rabló Robinak. A játszótéren intázgatott vidáman, a farkas rárontott és megharapta a lábujját. Javaslom, Robi kerüljön kórházba, nehogy veszettséget kapjon. Jól van, Marshall, mindjárt a városban leszünk. Jaj, a lábam! Megharapott a farkas, az éhes farkas lakomája lettem! Rű! Ne aggódj, rabló Robi. Mindjárt jön érted a mentő és elvisz a kórházba. Kórházba? Nem akarok kórházba menni! Nem is nem! Pedig muszáj. Kapnod kell egy injekciót veszettség ellen. Az csúnya betegség. Csúnya? Csúnya. Penny és én elkísérjük Rabló Robit a kórházba. Ott maradunk őrködni éjszakára. Nehogy valami baj történjen. Jól van, Tom, jó őrködést, mi pedig hazamegyünk. Jaj, nagyon fáj a lábam! Farkas eledel lett belőlem! Szegény rabló Robi, te aztán jól megjártad? Biztos a sok rosszalkodás miatt történt ez veled. Reméljük más bajod nem lesz, mint ez a kis harapás. Vigyétek Robit a kórterembe. Jó éjszakát, rabló Robi, most aludj egy jót. Még hogy jót aludni! Melegem van és viszketnek a fogaim! Úgy ennék egy kis farkasbabot! Későre jár, inkább pihenj. Mi ez? Mi ez? És honnan jön ez az ordítás? És hol van rabló Robi? Ajaj, rosszat sejtek.
Rabló Robi, azonnal hagyd abba az ordítozást, és gyere le onnan, de rögtön! Micsoda lárma! Még felvered Pennyt és Tomot? Rabló Robi, gyere vissza, de azonnal! Mi ez? Mi az? Mi az? Mi történt? Rabló Robi farkassá változott és berohant az erdőbe. Azonnal menjetek utána és kapjátok el! Nem játnánk előtte egy teát? Igen, jó lenne teázni egyet. A teázás fontos dolog. Amíg ti teázgattok, én szólok a mancsőrjáratnak, hogy segítsenek elkapni a farkassá változott Rabló Robit. Nagyon veszélyes lehet. Haló, Ryder! Itt a doktornéni beszél a kórházból. Nagy a baj! Rabló Robi az éjszaka farkassá változott és beszaladt a sötét erdőbe. Gyertek azonnal! Szükségünk van erősítésre. Értem! Már indulunk is! Nagyon finom ez a tea. Igaz, Penny? Igen, Tom, ez a tea igazán különleges. Sky, derítsd fel a terepet a helikoptereddel. Igenis, Ryder, a repülés az életem! Penny, Tom, mi történt? Hát teáztunk egy jót. Úgy értem, Rabló Robival. Ja, hogy vele? Átváltozott farkassá. Nem is értem, hogy történhetett ilyesmi. Nem túl nagy farkassá, az biztos. De ilyen alakban még veszélyesebb lehet, mint emberként. Nagyon aggódunk Pennyvel. Aggodalomra semmi ok. Sky épp most deríti fel a terepet. Követjük a nyomait és elkapjuk a farkast. És mondd, Ryder, hogyan változtatjuk vissza emberé? Mert azért a farkas az farkas. Hű, Tom, igazad van. De van egy ötletem. Lakik itt a sötét erdőben egy kedves tündér, jó barátom. Először elmegyünk hozzá és megkérjük, hogy segítsen. Gyertek velem, gyalogolnunk kell. Jó, mert teázni sem lehet nyugodtan. Már vártalak titeket. Éreztem, hogy nagy baj történt. Hogyan segíthetnék nektek, kedves tündér? Rabló Robit megharapta egy farkas, és ő maga is farkassá változott. Most itt barangol a sötét erdőben. Farkasként még veszélyesebb lehet, mint emberként. Mondd, tündér, hogyan változtathatnánk vissza emberré? Várjatok, utána nézek a könyvemben. Ha a harmat virágát leszedjük, és jó erős teát készítünk belőle, az lesz az ellenszer. Ezt kell megitatni Rabló Robival. Én is veletek tartok, nehogy balul süljön el a varázslat. Hurrá! Ők farkassá váltom! Hatalmasabb leszek, mint valaha! Én leszek a világ ura! Mindenki tőlem fog rettegni! Csak sajnálom, előbb bennem kell valami. Farkasélyes vagyok. Nézzük csak, mit lehet eszegetni. Au! Ajaj! Segítség! Mentsen meg valaki! Én csak egy kék farkas vagyok! Rabló Robi, megmentünk! Gyere ide hozzánk! Ide megszomjaztam a legmenekülésben. Így áll egy kis teát, Robikám! Na ne már! Olyan jó volt farkasnak lenni! Mit tettetek velem? Én lehettem volna a világ ura! Brühű! Te is tudod, Robi, hogy ez nem helyén való. Gyere szépen, haza velünk! Nem és nem! Nem akarok! Farkas akarok lenni! Farkas akarok lenni!
Farkassá akarok válni megint? Hol lehet a nagy farkas fészke? Ha a nagy farkas megint belém nyomogna, ismét farkassá válhatnék. Gyere szépen farkas, Toma, lakmároz belőlem. Nagyon furcsi vagyok. Lehet, hogy ez mégsem volt valami jó ötlet. Ajajaj! Jaj, a pofó! Au, ajaj! Ne menj innen! Ryder, megtaláltam Robit az erdőben. Megint farkassá vált. Kutyuk, Penny, Tom és Tündér, mindenképpen el kell kapnunk Rabló Robit. Nem maradhat farkas. Tündér, elfogyott a harmadteánk. Mit tegyünk? Ma már semmit. Holnap állítsunk neki csapdát és kapjuk el. Ha elkapjuk, én gondoskodom róla, hogy ne maradjon többé farkas. Jól van, holnap csapdát állítunk neki és elkapjuk. Most menjünk haza. Ryder, Pizzás Peti vagyok. Megint beszabadult egy farkas a városba. Igaz, hogy ez kisebb, mint a tegnapi, de nagyon veszélyes. Kérlek, segíts, mindannyiunkat meg fog enni. Jó, már megyünk is. Csapdába ejtjük és elkapjuk. Labda! Jaj! Jaj! Jaj, egy farkas! Farkas, segítség! Hová mész, kislány? Talán csak nem a nagymamát hozta kis piroska? De igen, pont a nagymamámhoz megyek a sötét erdőn keresztül. Nincs kedved elkísérni? Ó, már hogy ne lenne kedvem? Mondd csak, farkaskoma, nem szomjaztál meg a nagy rohangálásban? Ó, dehogy nem. Nagyon szomjas vagyok, és éhes is. Épp harmadteát viszek a nagymamámnak. Megkóstolod? Hát persze. Au! Farkas akarok lenni! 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 Sziasztok, gyerekek! Ez itt a Mesevilág építős kitalálósdia a mancsőrjárattal. Ez a kiskutyám Sky, én pedig Ryder vagyok. Ma építünk nektek valamit, amit a mesénkben láthattatok. Gyertek, és találjátok ki velünk, hogy mi lehet az. Sky, vajon mi lehet ez? Talán a rendőrség épülete? Vagy talán a mancsőrjárat őrtornya épül itt? Lehet, hogy ez a kórház? Megvan! Tudom már! Ti tudjátok már? Ha igen, kiabáljatok jó hangosan. Igen! Ez a játszótér Naposföld városából. Ott van a csúszda, a kilátótorony és a hinta is. Hű, de jó! Ügyesek vagytok, gyerekek! Most nézzük meg a játszóteret, ahogyan a mesében láttátok. Ez az! Ha tetszett a kitalálósdi, legközelebb is tartsatok velünk! Sziasztok! Iratkozz fel a Mesevilág csatornára, és nyerj! Ha feliratkozol és küldesz nekünk a YouTube-on egy kommentet a meséhez, egy nyereményjátékban vehetsz részt. Megnyerheted a 3 Playmobil hercegnő vagy a 3 Lego dupló motoros rendőr valamelyikét. Ha megvan az 500 feliratkozónk, sorsolunk.
A sorsolás eredményét a YouTube-on nézheted meg.